Életkollégának is akkor láttunk. Registration. Az angol, de mindegy. Tehát megyünk tovább. DH Super Street 600. Szokák Misi 636-ossal, még 240-essel Jász kolléga úr. Ő is lesz Moses? Nem, ő drag racing, bocsáss meg. Ó, mennyi egyes sorat van, szállt össze magad, Várlos. Na, akkor megvan és elrajtol a Híres Ötösen, brutálisan. Na nézzük, és a futógyőztes 636-osan Szokák Misi! Ezáltal ugye most jön a B7 Super Street 1000 Király Petivel és az 555-ös hajtszámol Horváth Sanyival. Király Peti a 10 piros, agyonhegyezett, ültetett és hevített piros ránccal rendelkező Yoshimurás Dóban állátott csúcsgéppel. Illetve és hasonló kondíciókkal bír. Nézzük, ki olyan tudja összerakni ezt, mennyire tud koncentrálni, mennyire tud figyelni. A végén össze tudja húzni, össze tudja szedni. Hát, ne sokáig, ez nehéz lesz. Futamgyőztes 555-össel Horváth Sanyi! Hát, Péterünk ezt itt sajnos elveszítette a rajta. Kurva! Jön akkor! Köszönjük a részvételt! Elköszönjük és mindenki! és 222-es rendszámmal Lettner Gerhard, így 81-essel René Perdikár a narancsárgával. Erdős Sabinak köszönjük mindent, szép volt a mai nap, a gyorsulás is és a Street Fighter bemutató is, azt gondolom. Na. Koncentrálás, ráhelyezkedés, testpont. Nem edde! Sosem megy el a gát! Soha nem edde! Na nem baj, azért ebből föláll szerintem ügyesen. Kiugrás. Aha, ott a 222-esnél volt.